No hát, szeretettel köszöntök mindenkit ismételten, és úgy át az eddigiek folyamán szeptember óta megtudtuk, hogy mi a dogmatika, mivel foglalkozik, mik a módszerei a dogmatikának. Aztán a múltkori alkalommal már az Isten létével, természetével, megismerhetőségével foglalkoztunk, hogy Isten megismerhető egyáltalán, ha igen, akkor hogyan. És hát láttuk azt, hogy alapvetően azért a kinyilatkoztatásból is megismerhetjük, de nagyon nagy mértékben ugye az értelmünk által is. Tehát a hit által megvilágosított értelem az, ami szintén úgy sokat segít az Isten megismerésében, és ugye hát ez, ha ez nem így volna, akkor Isten nem teremtett volna minket értelmes lénynek a saját képére, hasonlatosságára. Semmiképpen nem szabad és nem kell az eszünket, a józan gondolkodásunkat félretenni, amikor Istennel foglalkozunk, hanem fokozottan igénybe kell venni. Ez ugye hát nem mindig olyan könnyű, főleg amikor ilyen nagyon elvont, nagyon filozófiai fogalmak és gondolatok jönnek elő, de azért, ha az ember mégiscsak ezt megteszi, akkor előbb-utóbb megérzi ennek az ízét, ennek az értelmét, rájön arra, hogy bizony-bizony kell néha egy kicsit elvontan gondolkodni, kell néha ugye tágítani a fogalmi készletünket, újfajta gondolatokat ugye megszokni, és hát a józan eszünk és a logikánk is nagyon-nagyon sok mindent feltár az Istenről. Hát most ugye a mai témánk az Istennek a tulajdonságai, nem érünk végéig, mert ugye nagyon sok tulajdonsága van. Most azokról a tulajdonságokról beszélünk, majd amelyek Isten lényegéből fakadnak, tehát Isten természetéből, és majd a legközelebbi alkalommal, ami valószínűleg majd januárban lesz, mert hogy decemberben van egy lelki nap, ami helyettesíteni szokta ezeket a havi alkalmakat, akkor majd a januári alkalommal Istennek a tevékenységéből fakadó tulajdonságait vesszük, tehát az ő ismeretét és akaratából fakadó tulajdonságokat. Most az első, amit nagyon fontos megjegyezni, ugye, hogy ezek az isteni tulajdonságok, vagy szakszóval azok e-attribútumok, ugye olyan tökéletességek, amelyek Isten lényegéből származnak, és amelyek lényegileg tartoznak az Istenhez. Tehát ugye az, hogy Isten olyan, amilyen, az nem véletlenszerű, és az nem lecserélhető valami más tulajdonságokra. Tehát ha Isten létezik, akkor csak olyan Isten létezhet, akinek ezek a tulajdonságai vannak, és nem más tulajdonságai. Tehát egyedül egy ilyen Isten lehetséges. Az összes tulajdonsága tehát lényeges tulajdonság, az ő lényegéből és természetéből származik. Na most ugye, tehát ezeket a tulajdonságokat mi megismerhetjük, mégpedig ugye valódi ismeretet szerezhetünk, itt a múlt alkalommal ebbe belementünk, hogy az Istenről való ismereteink azok nem pusztán a mi fantáziánk és a mi ugye hát értelmi bukvenceinknek az eredményei, hanem ezek valódi ismeretek, tehát az igazi Istent ismerjük meg valóságosan, de ez az ismeret mégsem kimerítő, tehát mivel mi nem vagyunk Istennel egy szinten, mivel mi teremtmények vagyunk, ugye, végesek vagyunk minden szempontból, ezért az ismereteink mindig töredékesek, végesek, úgy mondjuk szakszóval, hogy inadekvát ismeretek. Tehát hitelesek, valódiak, de mégis inadekvátok, tehát nem tökéletesen tükrözik ugye a valóságot. Tehát csak átvitt értelemben tudjuk ezeket mondani az Istenről, amiket mondunk. Ahogy én múltkor fogalmaztam, hogy csak gügyögés és dadogás az, amit az emberi nyelv képes Istenről elmondani. Hát például próbálja meg egy atomfizikus a hangyának elmagyarázni az ő legújabb kutatásainak az eredményét, és látjuk, hogy hát nem sokra megy. Hát ugyanúgy mi is, hogyha a mindenható, végtelen, tökéletes Istenről akarunk valamit mondani, hát akkor gyakorlatilag
óriási az a különbség, amit át kell hidalni, és a mi szavaink ezért mindig tökéletlenek, inadekvátok. Igen, na most az első dogma, amit itt ebben a témában mondhatjuk, tehát de fide, ismeret, az, hogy az isteni tulajdonságok azonosak egymással és az isteni lényeggel. Tehát Isten egy abszolút egyszerű lény, nincs valódi különbség az ő tulajdonságai között. Tehát gyakorlatilag, amikor azt mondjuk, hogy Isten örökkévaló, hogy Isten igaz, hogy Isten jóságos, hogy Isten szent, ugyanarról a valóságról beszélünk, csak ugye ez egy annyira gazdag valóság, hogy nem tudjuk egy emberi szóval kifejezni, hanem ugye különböző kifejezésekkel, különböző szempontokból közelítjük meg ezt az isteni lényeget. Tehát Isten abszolút egyszerű, nincsenek részei, ezért nincs valódi különbség a tulajdonságai között sem. Egyébként itt volt egy eléggé elvontnak tűnő középkori teológiai vita, 1148-ban a Reims-i szinóduson a püspökök tárgyalták egy bizonyos Poitiers-i Gilbertnek az eretnekségét, aki ugye megkülönböztette Istent és az istenséget, az atyát és az atyaságot. Tehát számára ezek különálló ugye fogalmak voltak és különböző tulajdonságok. Tehát azért ezt nem lehet így megkülönböztetni. Aztán ugye például a mai napig némileg létezik egyfajta vita, bár most már nagyban lecsitult, a keleti egyházzal. Ugye a 14. században volt egy keleti nagy teológus püspök, Palamász Gergely, és az ő által elindított mozgalmat úgy hívják, hogy hészükiaszták, vagy palamiták, ugye a Palamász névből, és ők azt mondták, hogy az isteni lényeg megismerhetetlen, az Isten tulajdonságait pedig hogyan ismerhetjük meg, csak a szemlélődés által kapott teremtetlen isteni fényben. Tehát ugye tulajdonképpen itt megint csak egy kicsit keletiek mindig olyan szkeptikusak voltak az ész képességével szemben, tehát nem ésszel kell menni, hanem ugye a szemlélődésben kapott teremtetlen isteni fény tárja fel előttünk az isteni tulajdonságokat, de a lényege az akkor is megközelíthetetlen, megismerhetetlen marad. Na most ugye hát ezzel kapcsolatban azért Szent Ágoston azt tanítja, hogy quid quidin deo est, deus est, szó szerint, vagyis fordításban, minden, ami Istennek van, amit Isten birtokol, az Isten. Tehát Isten azonos mind azzal, ami az ő tulajdonsága. Ugye nem hiába mondja például Szent János apostol, hogy Isten a szeretet. Tehát nem csak, hogy Isten szeret, hanem ő maga a szeretet. Isten nem csak egyszerűen jóságos, hanem ő maga a jóság. Tehát ezek nem pusztán ugye olyan tulajdonságok, mint ahogy mi emberek rendelkezünk tulajdonságokkal, korlátozott mértékben, ugye töredékesen, hanem Isten ezeknek az abszolút birtokosa, tehát azonos ezekkel a tulajdonságaival. Aztán voltak például egy újabb eretnek csoport, az úgynevezett eunomiánusok a 4.-5. században, akik azt állították, hogy Isten tulajdonságai tulajdonképpen szinonímák, hogy egy is ugyanaz a jelentésük, ami megint csak egy picit túlzás, hiszen ugye valóságosan más dolgokat jelölnek ezek a tulajdonságok, más tartalmuk van. Az, hogy Isten örökkévaló, az nem ugyanazt jelenti, mint hogy Isten mindentudó. Ugyanarra a valóságra vonatkozik, de más-más szempontot ragadunk meg. Vagy a középkorban ugye nagyon erős befolyása volt a filozófiában a nominalistáknak, és ezek ugye később a reformációban is, tehát ez a filozófia irányzat nagyon nagy mértékben befolyásolta ugye Lutheréket. A nominalistákat ugye, nominalisták tulajdonképpen azt mondják, hogy a mi fogalmaink azok csak nevek, tehát nem felelnek meg a valóságban ezeknek semmiféle ugye tényleges objektív tartalmak.
Ebben az esetben a nominalisták azt mondják, hogy az Isten tulajdonságai csak Isten különböző tevékenységeit jelölik, tehát a kifelé való megnyilvánulásait, de nincs megfelelők Isten lényegében. Tehát nem Isten lényegében gyökereznek, hanem csak Isten külső tevékenységében. Hát ezek ugye elég elvontnak tűnnek, de óriási vitákat generáltak a történelem folyamán, és hát számos ugye eretnekségnek is forrásai voltak ezek az apró kis filozófiai megkülönböztetések. Minden esetre ugye hát a Szentírás az világosan ugye megemlíti ezeket a tulajdonságokat, sorolja Isten tulajdonságait, gondoljunk a Zsoltárokra, hogy Istennek a számos tulajdonságát is megnevezését ugye sorolják dicsőítő formában. Tehát Isten, ahogy mondtam is, nem azért jó, mert jót tesz, hanem azért tesz jót, mert ő maga a jóság. Isten nem azért a szeretet, mert ő ugye szeret, hanem azért szeret, mert ő maga a szeretet, ugye. Tehát van a tulajdonságok között egy formális különbség, mivel hogy Isten lénye végtelenül gazdag, emberileg kifejezhetetlen egy szóval. Isten tulajdonságainak a felosztása. Megint csak ugye egy elméleti felosztás. Vannak Istennek negatív és pozitív tulajdonságai. Most a negatív, ne gondoljuk, hogy erkölcsileg negatív, tehát nem erről van szó, hanem a negatív tulajdonság az annyit jelent, hogy valaminek a hiányát fejezi ki, hát tlantlen, ugye, tehát fosztóképzők vannak. Például végtelen, halhatatlan, ez egy negatív tulajdonság, de a tartalma pozitív. Ha valaki halhatatlan, az igenis egy pozitív dolog, nem egy hiány, ugye. Aztán például a pozitív tulajdonság az, hogy mindenható, mindentudó. Tehát nem azt mondjuk, hogy mi nincs, hanem azt, hogy mi van, ugye. Aztán vannak közölhetetlen tulajdonságai, például az, hogy ő teremtetlen, születetlen, ugye, tehát ezeket nem tudja közölni, ez csak neki van meg, és vannak közölhető tulajdonságai, például az, hogy Isten jó, és ez a jóság kijárat. Aztán vannak abszolút tulajdonságai, például az, hogy Isten végtelenül szent, abszolút szent, és mondhatni relatív tulajdonságai, például az irgalmasság, ugye emberileg gondolkodva, ugye hát az Isten igazságossága és irgalmassága az néha valamilyen szinten konfliktusba kerül, de tudjuk, hogy valójában nem. Valójában Isten akkor is irgalmas, amikor igazságos, és akkor is igazságos, amikor irgalmas, csak ugye nekünk tűnik ez, hogy valamiféle relatív ugye tulajdonság. Aztán vannak passzív tulajdonságai, például, hogy Isten végtelenül egyszerű, és vannak ugye aktív tulajdonságai, például, hogy minden tudó. Ugye a tudás, az ismeret, az egy aktivitás, tehát ez egy aktív tulajdonság. Hát nézzük akkor sorjában, tehát a tulajdonságoknak ezt az első nagy csoportját, amelyek az isteni létből fakadnak, tehát az isteni létnek a tulajdonságai. Az első a tökéletesség. Ez is egy dogma, de fide, hogy Isten abszolút tökéletes. Mit jelent tökéletesnek lenni? Ez azt jelenti, hogy semmi sem hiányzik belőle, aminek a természete alapján meg kell lennie. Ugye, tehát, hogy mondjuk egy emberi lénynek nincsenek szárnyai, az nem egy tökéletlenség, mert az emberi lény az nem úgy van megtervezve, nem természetes dolog számára, hogy legyenek szárnyai. Hogy egy elefántnak például, mit tudom én, nincsenek, hogy nem tud ugrálni, ez is nem tökéletlenség, mert az elefánt az nem is arra van előre látva, ugye, hogy ő ugráljon és szögdécseljen, mint egy kis gida. Ez az ő természetétől idegen lenne. Tehát az a tökéletes, akinek mindene megvan, ami az ő természetéhez hozzátartozik. Ki az abszolút tökéletes? Aki minden lehetséges tökéletességet birtokol, és minden hiányosságot pedig kizár magából. Isten az egyetlen, aki ilyen abszolút tökéletes, hogy minden létező tökéletesség benne van, és minden hiány az tökéletesen távol van, ugye.
Tehát van egy Isten érv, nekem nagyon tetszik ez az Isten érv, most lehet, hogy nem vezetjük végig, mert ez is egy kis ilyen agygimnasztika, ezt Canterbury Szent Anselm találta ki, hogy kicsoda Isten? Az, akinél nagyobb, nem gondolható. Tehát ugye minden legszebb, legtökéletesebb, legnagyobb, legpozitívabb, ami elképzelhető, ami gondolható, az ugye az az Isten, az az Istenben van jelen. No, aztán ugye Isten abszolút tökéletes, ezt a Szentírás is tanítja, maga Krisztus is ugye figyelmeztet, hogy legyetek tökéletesek, ahogy mennyei atyátok is tökéletes. Persze mi olyan módon nem tudunk tökéletesek lenni az emberi teremtett létünk miatt, de analóg módon, tehát ugye átvitt értelemben bizonyos módon követhetjük ezt a tökéletességet. Igen, tehát aztán... Tehát Isten azért is teljesen tökéletes, mert független minden mástól, nem függ minden más, semmi mástól, nem ered valami mástól, és önmagában is elég. Tehát ugye majd a teremtés tannál látjuk, hogy Isten nem azért teremti a világot, mert rászorul, mert valami kényszeríti őt erre, mert magányos, és nem tud mit csinálni, és unatkozik, ugye így ilyen béna módon kifejezve. Nem, Isten tökéletesen boldog a teremtés nélkül is, a világ nélkül is. Nélkülünk is tökéletesen megvan. Hát Isten nem magányos, nem boldogtalan, majd amikor a Szent Háromságról beszélünk, akkor látjuk majd, hogy mitől boldog az Isten. Nincs egyedül, hát három személy van, akik tökéletesen szeretik egymást, és a szeretet tökéletes kommunikációjában élnek. Tehát Isten ilyen értelemben nem függ senkitől, és önmagában is, önmagának is elég. Tehát az ő tökéletessége lényegi, egyetemes tökéletesség, ami a lét teljességéből ered. Kezdet is vég nélküli, Isten mindig volt és mindig lesz, Isten korlátlan, tehát nincs semmi, ami őt korlátozni tudná. Ugye ez az, amit említettem, hogy amit az én iskolás koromban mindig így bevetettek a vallásos diákok ellen, hogy na hát, ha te azt hiszed, hogy mindent Isten teremtett, akkor ki teremtette vajon az Istent? Ugye ezt múltkor említettem. Hát, ha Istent meg kell teremteni, akkor az nem az Isten, akkor az egy teremtmény. Mert Istennek pont az a lényeg, hogy mindig volt, mindig is lesz, és nem mástól van, hanem önmagától van. No. Tehát Szent Akvinói Szent Tamás, aki ugye hát azért a mai egyházi tanítás szerint is egy ugye mérvadó tekintély, egy egyetemes tanító, akihez igazodnia kell ma is a teológiának és a filozófiának az egyházban, ő azt mondja, hogy Isten birtokolja mindazt a tökéletességet, amit teremtett, ő minden létforrása, és ezért ő az abszolút tökéletes. Tehát ugye, hogyha Istenben hiányozna bármilyen tökéletesség, ami ott van a világban, a teremtményekben, akkor ugye Isten nem lehetne abszolút tökéletes. De mivel ő tőle származik minden, ő minden létforrása, minden tökéletesség tőle van, ezért logikus dolog, hogy ő az abszolút végtelen tökéletesség. A következő tulajdonsága Istennek a tökéletesség után az ő végtelensége. Nincs vége, sem korlátja. Többfajta végtelenség van. Van egy potenciálisan végtelen valóság. A végtelenségig szaporítható. Tehát ugye például a számok. Ugye... Hány szám van? Hát végtelenül sok. Ugye a végtelenségig sorolhatnám a számokat, soha sincs vége. De ez mégiscsak önmagába véve egy véges és korlátolt valóság, mert ez csak az anyagi mennyiség, ugye. Tehát ez olyan potenciális végtelenség, ami azért nem igazi végtelenség. Isten pedig ténylegesen, aktuálisan végtelen. Tehát ő minden szempontból, nem csak egy bizonyos szempontból, a mennyiségi szempontból, hanem minden szempontból végtelen. Tehát a relatív végtelen az, hogyha csak egy szempontból végtelen. Például a végtelenül hosszú tartam. Ugye ez egy relatív végtelenség.
ugye megkérdezik a gyerekek, hogy milyen lesz a mennyország, és van olyan hitoktató, aki azt válaszol, hogy olyan lesz, mint egy végtelenül sokáig tartó szentmise. Azért, jaj, én alig bírom azt az egy órát is, mi lesz velem, egy végtelenül hosszú szentmisén, ugye. Tehát az csak időben korlátlan is végtelen, az relatív végtelen. De az abszolút végtelen az az, ami minden szempontból végtelen és korlátlan. Isten minden tökéletességében ténylegesen, aktuálisan is végtelen. Ez is egy dogma. Értelemben, akaratban is mindenben, mondja az első vatikáni zsinat. Ezt ugye úgy is kifejezték például, hogy Isten körülírhatatlan, ezt a görögök különösen is szeretik, körülírhatatlan, stb. Kimondhatatlan, ugye, tehát ilyen szempontból is végtelen. Nem származik mástól, és nem áll részekből, tehát nincs mi alapján korlátozni. Igen. Tehát végtelen, körülírhatatlan, és hát jó, ennyi. Tehát ennyi a végtelenségről. A következő Isten egyszerűsége, szimplicitása. Ugye tehát annak ellenére, hogy Isten minden tökéletességnek a teljessége, mégis azt kell mondanunk, hogy ő végtelenül egyszerű. Mi az, ami egyszerű, ami nem áll részekből, nem bontható föl részekbe, oszthatatlan? Ugye tehát van például fizikai összetettség, hogy valóságosan különböző részekből áll. Például ugye a filozófiában ezt nem ilyen mechanikus módon szoktuk megfogalmazni, hogy ugye hát én állok ugye csontokból, bőrből, izmokból, véredényekből, idegekből, stb. Mindent, ezek az én részeim. Kéz, láb, fejtörzs, stb. Tehát nem ilyen értelemben, hanem fizikai értelem, tehát filozófiai értelemben. Például a dolgok állnak anyagból és formából, matéria és forma. Ugye, tehát az anyag például a fa, a forma pedig az asztalforma. Tehát ebből áll ez az asztal, filozófiailag. Aztán ugye például van ilyen, hogy lényeg is járulék. Például ez is egy összetettség, az, hogy én ember vagyok, ez egy lényegi, a lényegre vonatkozik. Tehát, hogy az én természetem egy emberi természet, hogyha engem be kell sorolni a létezők közé valahova, akkor emberként kell ugye besorolni. De az, hogy most én mit tudom én, 180 centi vagyok, vagy 200 centi, az, hogy szőke vagyok, vagy sötét hajú, az, hogy milyen színű a szemem, az, hogy mit tudom én, megvan-e mind a 10 ujjam, vagy csak 8 például, az ugye nem lényeges tulajdonság, ez járulék. Vagy hogy sötéte a bőröm, vagy világos, vagy akármilyen, tehát ilyen külső tulajdonság, ami változhat is, nem a lényeghez tartozik. Tehát, hogyha most nekem például a villamos levágna az egyik kezemet, az nem változtatna a lényegen, akkor is ember maradnék például. Szóval ezek a járulékok. A legjobban látjuk ezt ugye az oltári szentségnél, hogy a lényeg az, hogy kenyér is bor, illetve utána Krisztus teste is vére, a járulék pedig az, amit látunk, amit érzünk, ugye, tehát amit az érzékszerveink tapasztalnak, az a járulék. Az, ami nem változik, de a lényeg változik. Legtöbb esetben viszont a természetben a lényeg az, ami megmarad, de a járulékok, az úgynevezett akcidensek változnak, ugye. Például az ember megöregszik, megőszül, stb. Összetöpörödik idős korában, veszít a magasságából, veszít a fiatalságából, ugye rugalmasságából. Ezt már én is tapasztalom, szerintem mások is. Na, szóval ugye, de ezek járulékok, ettől még a lényegünk megmarad változatlannak, emberi lényegnek marad. No, aztán ugye a dolgok állnak potenciából is, aktusból, tehát lehetőségből is, megvalósultságból. Tehát ugye például valaki ugye aktuálisan, mit tudom én, egyetemi végzettséggel rendelkező, de potenciálisan ő a tudományok doktora például. Vagy valaki aktuálisan egy falusi káplán, de potenciálisan ő egy pápa, mert lehetne belőle elvileg pápa is akár, ugye. Tehát mi emberek olyanok vagyunk, hogy sohasem vagyunk teljesen készen megvalósulva, egyikünk se tudja, mi lesz még belőlünk. Tehát van bennünk potencia is.
egy aktualitás, hogy mik vagyunk most, és egy potencia, hogy mivé lehetünk, ugye, ez lehet pozitív, lehet negatív is. Minden esetre, tehát ugye aktus is potencia, az is az összetettséget jelenti. Na most Istenben ilyen nincs. Isten abszolút egyszerű, mondja a negyedik lateráni zsinat, ugye, a 13. században, és mondja az első vatikáni zsinat a 19. században. Isten tehát nem test és lélek keveréke, mert ő tiszta szellem. Ugye mondja a János evangélium is, hogy Isten lélek. Bár az Ószövetség ugye tele van ilyen úgynevezett antropomorfizmusokkal, tehát ilyen emberszerűen beszél az Istentől. Például Isten megharagszik például, vagy Isten, ugye az egyik nagyon érdekes, hogy a Noé, amikor ugye bemutatja a vízözön után az áldozatot, Isten megérzi az áldozat illatát, és elszáll a haragja, és kiengesztelődik a világgal. Tehát ezek ilyen nagyon emberi módon megfogalmazott dolgok. Hát tudjuk, hogy Isten nem szaglásza az áldozati állatok füstjét, ugye, hát ez antropomorfizmus. Vagy hogy Isten sétált a kertben a délutáni szellő, ugye, lehelletében, fuvalatában. Istennek nincs szüksége, hogy ugye sétabotot vegyen, föltegye a szalmakalapját, és sétáljon a kertbe. Ez egy emberi módon van megfogalmazva. Mert hát az ember így tud gondolkodni, így él, és ezek a képek vannak benne. Tehát Isten, hát ezek nem az Istennek a tényleges valóságát mondják, mert ő lélek, nincs benne semmi anyagi. Voltak azért a történelem folyamán, akik ezt tagadták, például az úgynevezett antropomorfista eretnekek, ez az ókorban volt még, vagy például a Tertullianus, aki ugyan egyházatja második századi, de nem véletlen, hogy nem avatták szenté, mert azért voltak neki furcsa dolga is. Végén szektás is lett, úgyhogy hát egy szektának a tagjaként halt meg, de a katolikus ugye korszakából vannak nagyon értékes és fontos írásai. Ő például ebben is tévedett, hogy szerintem mindennek van valamiféle teste, még ha nagyon ilyen légies, kifinomult, de van teste. Az angyaloknak is van teste, Istennek is van egyfajta légies teste. Mondja Tertullianus, ezt az egyház nem fogadta el soha. Az anyag, ugye, az anyag, a test, az mindig potencia, hogy az előbb ugye példákkal ecseteltem, ugye, az anyag változhat mindig, valami hozzáadódhat, valami elvehetődhet belőle, tehát változó, potencia, Isten pedig tiszta aktus, tehát benne nincs lehetőség, mert ő teljes megvalósultság, benne minden megvalósult, minden lehetőség. Igen, az összetett dolog, az mindig a részek után jön létre. Ahhoz, hogy fölépítsek egy házat, először kellenek ugye a részek, kellenek a téglák, kell az a malter, kellenek a cserepek, kellenek az elektromos ugye vezetékek, egy rakás minden kell, és csak akkor lesz az egész, a ház, hogyha először megvannak a részek. És az egész a részek után jön létre, és függ a részektől. Az összetett dolgoknak van eredete. Na most ugye Istennél ilyen nincs. Tehát ezért mondjuk, hogy nem áll részekből. Az ő tulajdonságai nem részek, hanem az egésznek, a lényegnek, az isteni természetnek, a lényegének a különböző megnevezései. A következő, ugye, tulajdonsága Istennek, a Isten egysége. Ez is egy dogma, hogy csak egyetlen egy Isten van. Beugrató kérdés kis hitanosoknak, hány Isten van és melyek azok? Ugye, csak egy Isten van, ez egy dogma. Másik beugrató kérdés, melyik a négy evangélista, a következő három Péter és Pál, ez csak így viccként, ugye? Tehát ilyen nincs. Csak egy Isten van. Honnan tudjuk ezt? Nice a konstantinápolyi hitvallásban megvalljuk vasárnaponként. Negyedik lateráni zsinat is ezt kimondja. És hát a Szentírás számtalan helyen ugye ezt súlykolja Izrael népének, hogy ugye van ez a híres zsidó hitvallás, amit minden nap elmond egy vallásos zsidó, a Sömá Izrael, halld Izrael, az Úr a te Istened, egyetlen Úr, ugye, tehát, hogy nincs más Isten, és a népek istenei, azok micsodák, a Zsoltár szerint üres démonok, tehát ugye csak az egyetlen teremtő Isten, a valódi Isten. Pogány istenek nem igazi istenek.
A gonosz az nem külön Istentől van. Ugye a gnosztikusok azt gondolták, hogy van egy gonosz Isten. Ő teremtette az anyagot, és minden rossz tőle származik. És ők ezt a gonosz Istent azonosították az ószövetségi Jahvéval, ugye. De ezt a katolikus egyház mindig is elutasította, tehát a gonosznak nincs egy külön isteni eredete. A gonosz miért van? Azért, mert az ember szabadságot kapott, és a szabadságnak pedig az is része, hogy azzal vissza is lehet élni. És az ember, amikor visszaél, akkor megszületik a gonosz, vagy az angyalok is, amikor visszaélnek a szabadsággal, akkor ugye jön a világba gonosz, de az nem egy külön gonosz Istentől van. Ugye, tehát ez nagyon sokaknak probléma, és egy filozófiai probléma, hogyha Isten végtelenül tökéletes jó, akkor a világban miért van olyan sok rossz, olyan sok igazságtalanság? Hát azért, mert Isten nem robotokat teremtett, ugye, teremthetett volna ilyen gépeket, hogy ő megnyomja a gombot, és mi engedelmeskedünk. És nincs választási lehetőség. Azt teszed, amit Isten mond. De mivel, hogy Isten azt akarja, hogy szeretet legyen közte is köztünk, azt akarja, hogy legyen egy személyes kapcsolat, ezért adott nekünk szabadságot, és a szabadságnak az a része, hogy lehet ellene is tenni, lehet visszaélni vele. Ezt a jegyeseknek mindig mondom, hogy ugye szabad szeretet csak ott van, ahol szeretet. Mert ha te a te kiválasztott párodat oda kötöd a radiátorhoz, és azt mondod, hogy innen el nem mész, amíg nem szeretsz belém, akkor várhatod, amíg beléd szeret. Éppen az ellenkezője fog történni, nagy valószínűség szerint, ugye? Tehát az Isten is ilyen, hogy ő nem kötött minket hozzá a radiátorhoz, hogy szeretni fogsz engem, vagy kész, más lehetőség nincs, hanem adott egy szabadságot, és egy szabad választ vár tőlünk. Sajnos az ember azonban ezzel a szabadsággal visszaélt, és megszületett a gonosz. No, szóval ugye egy Isten van, és ő nem a gonosznak a forrása. Aquinói Szent Tamás mondja, hogy Isten egyszerűségéből és tökéletességből ered az, hogy egy Isten van. Egy nagyon egyszerű gondolat sor. Miért lehetetlen az, hogy több Isten legyen? Mert hogyha több Isten lenne, akkor meg kéne, hogy különböztessük őket. Tehát különböznének egymástól valamiben. Hát gondoljunk bele az ókori görög pogány isteneket, ugye. Vannak férfi istenek, és vannak női istenek. Vannak olyan istenek, amely csak a tengert ugye uralják, és vannak olyanok, akik a szárazföldek. Valaki csak a szerelmet uralja, valaki csak a szerencsét uralja, valaki a részegséget uralja, valaki meg a kicsapongást uralja. Ugye? Tehát ez azt jelenti, hogy az istenek csak egy bizonyos területre korlátozódnak, tehát hogyha valaki férfi isten, akkor belőle hiányzik az, ami a női istenekben ugye érték is, tökéletesség. Ha valaki női isten, abból hiányzik, ami a férfi istenben tökéletesség. Ha valaki csak a tenger istene, akkor egy csomó minden hiányzik belőle, mert nem képes uralni a száraz földet például. Na most, ha valakiben valami hiány van, az tökéletes? Az tényleg ő a legfőbb létező? Hát nem, hát akkor az nem isten. Teljesen világos. Tehát, hogyha több Isten lenne, akkor vagy egyikük se lenne Isten, vagy csak egy Isten lehetséges, ugye, emiatt, amiatt. Úgy nagyjából, ahogy érthető ez a gondolatmenet, ugye? Szóval a különbség, hogy megkülönböztethetők vagyunk egymástól, az abból ered, hogy valakiben valami van, ami a másikban nincs is fordítva. Istenben ilyen nem lehet. Na most ugye nagyon sokan azzal érveltek, hogy hát történelmileg először volt a több Isten hit, és utána alakult ki a végén a monoteizmus, az egy Isten hit, holott ugye az igazán hiteles kutatások inkább a fordítottjára mutatnak rá, hogy a legősibb, legprimitívebb népek azok egyisten hívők voltak, és ez az egyisten hit silányult továbbá a továbbiak folyamán több Isten hitté. Például a Bibliát is megvádolják ezzel, hogy hát valójában az izraelita nép először sok Istenben hitt, csak ugye hát Jahve volt a legfőbb Isten, és ő volt az ő törzsi Istenük, de ők nem tagadták, hogy más isteneknek van ténylegesen létező Istenük. Hát ezt is a biblikus kutatások kimutatták, hogy ez így nem igaz, mert az mindjárt az elején megjelenik, hogy a mi Istenünk az egyetlen Úr, és rajta kívül nincs más Isten. Ugye, tehát ez egy nagyon fontos, sarkalatos pontja
akár a profétáknak is, hogy rajta kívül nincs más Isten. Pogányok istenei, csak üres démonok. A következő tulajdonság Istennek az igazsága. Hát ugye Isten, az egyetlen Isten, igaz Isten. Na most mit értünk ez alatt, hogy igazság? Létezik többféle igazság. Ontológiai igazság, vagyis a létbeli igazság. Tehát, hogy egy dolog megegyezik az ideával, az eszmével. Tehát ugye az, hogy ez egy telefon, ez azért igaz állítás, mert ez a tárgy, ami itt áll előttünk, ez megegyezik a telefon ideájával, tehát az eszmével, hogy mit jelent egy telefon, mit értünk telefon alatt. Tehát azért mondhatjuk, hogy létbelileg ez egy telefon, és nem egy kanál például. Ilyen banális, de a banális dolgok, a leghétköznapi dolgok a legnehezebbek általában, filozófiában. Tehát Isten is azért igaz, mert megfelel Isten definíciójának. Tehát ő az önmagában létező, önmagától létező, ipsum esse subsistens, ezt a múltkor kifejtettük. Minden dolognak ő adja a létét, ő mindennek a ugye, beteljesedése és forrása, és tulajdonképpen ugye a dolgok általa megismerhetők, mert ő az igazság, a valóság teljessége. Tehát teljesen megfelel annak az isteni definíciónak, hogy ő az, aki magától való, és teljesen független mindenkitől, és minden tökéletességnek az abszolút teljessége. Van egy logikai igazság is, tehát hogy a gondolatom megegyezik a dologgal. Tehát a logika igazság, hogy például hogy az a gondolat születik meg bennem, hogy 2 és 2 az 4, és ez a gondolat, ez megegyezik a dologgal, mert tényleg, hogyha ide teszek 2 telefont és 2 telefon, akkor abból 4 telefon lesz. Igen, ez is egy, tehát Isten ugye logikai szempontból is, tehát igaz, ő a végtelen értelem, az ő értelmi, tehát az ő megismerésének a tárgya az isteni lényeg, tehát Isten elsősorban saját magát ismeri meg, az isteni lényeget. Benne azonos az ismeret tárgya, tehát saját magát ismeri meg, azonos az ismeret alanya, ő az, aki megismer, és az ismeret aktusa is, ő maga a megismerés. Tehát ezért Isten nem tévedhet, nem téveszthető meg, és ő sem téveszt meg senkit, és nem tévedhet, ugye? Mert ő a logikai igazságnak is a teljessége. Tehát a gondolat, az megegyezik a dologgal, a valósággal. Továbbá Isten erkölcsi értelemben is igaz. Mi az erkölcsi igazság? Tehát egyrészt igazmondás, hogy a beszédem megegyezik az ismeretemmel. Tehát nem az van, hogy egyet gondol és mást mond, és harmadik dolgot cselekszik, ahogy az embereknél sokszor van, hanem Isten abszolút igazmondó, tehát az ő beszéde, az mindig megegyezik az ismeretével, a gondolatával, az pedig megegyezik a valósággal. Ugyanakkor ugye Isten hűséges, tehát egyezik az ő tette és az ő beszéde. Amit Isten mond, azt meg is cselekszi. Az úgy van, azt a valóságban is érvényesíti. Tehát Isten sohasem fog félrevezetni sem szóban, sem cselekedetben. Ugye ezt is a Szentírás egyértelműen világossá teszi nagyon sok helyen. Igen, jó. Aztán a következő Isten jósága. Isten jósága. Tehát van egy ontológiai, létbeli jóság, ez mindig a mikor jó a dolog. A dolog akkor jó, ha benne van mindaz a tökéletesség, ami természetének megfelel. Ez a gondolat már szerepel. Igen, tehát Istenben benne van mindaz a tökéletesség, amit egy Istentől elvárunk, ami az Isten fogalomban benne van. Igen, és ez a jóság, ez a létbeli jóság a forrása Isten végtelen boldogságának. Tehát ő azért végtelenül boldog, mert végtelenül jó. Tehát ezek a tökéletességek mind ott vannak.
És ezt a jósággal Isten másokkal is közli. Van egy fontos mondat, hogy bonum diffusivum sui, a jóság az önmagát osztogató. Tehát az mindig kiárat, például a teremtésben, például a megváltásban. Ez nagyon-nagyon fontos. Isten létbeli jósága kiárad. Aztán van egy erkölcsi jóság. Isten olyan szempontból erkölcsileg jó, hogy mentes a bűntől, és erkölcsileg abszolút tiszta. Az ő akarata mindig egyezik az erkölcsi normával. Ugye, naív érdeklődő kérdése, hogy Isten vétkezhet-e, elkövethet-e bűnt? Nem. Ez nem azt jelenti, hogy nem mindenható, csak az, hogy ő nem követhet el olyat, ami az ő lényegétől idegen, ami idegen az ő jóságától. Tehát mivel ő abszolút erkölcsileg jó, az akarata mindig egyezik az erkölcsi jósággal, normával, ezért ő tökéletesen erkölcsi értelemben jó. És aztán a jóságához az is hozzátartozik, hogy Isten abszolút szent. Ugye, mi az, hogy szent? A héberben azt mondják, hogy kadosh. Ez azt jelenti, hogy elkülönített a nem szentől, a tisztátalantól. Tehát a világot és a bűnt is felülmúlja. Érinthetetlen, nem érinti őt a bűn és a világnak a szennye. Tehát ő nem csak, hogy ténylegesen bűn nélküli, hogy ténylegesen nincs bűne, de nem is tud vétkezni, tehát képtelen vétkezni, vétkezhetetlen az Isten, ezért abszolút szent. Ugye, tehát is ezért van az, hogy a szent Istenhez ugye nem lehet bűnös lélekkel közeledni. Az embernek is mindig meg kell tisztulni, és ahhoz, hogy a mennyben hozzájusson, az ő színelátása, ezért ugye abszolút meg kell tisztulni a bűnnek minden nyomától és foltjától, hogy a végtelenül szent Isten közelébe jusson. Aztán ugye a jóságnak egy ilyen külön szempontja a jóságosság, ugye. A jóság az a... tehát a jóságosság az azt jelenti, hogy a teremtményeknek sok természetes és természetfeletti ajándékot ad, hogy részesítse őket jóságában. Tehát a jóságnak a megnyilvánulása abban, hogy elhalmoz minket minden anyagi és természetfeletti jóval, tehát ez az ő jóságosságossága, a benignitas latinul. Ugye a teremtés, a világ fenntartása, a világ megváltása, megszentelése, a gondviselés általi kormányzása, ebben mind megnyilvánul Isten jóságossága. Aztán ugye még van egy ilyen, hogy az Istennek az végtelen szépsége. Ugye erre nem sokszor gondolunk, hogy Isten végtelenül szép. Ugye nem anyagi értelemben, nincs teste, nincs semmi anyagi ugye vetülete, ami szép lenne, de a szépség az ugye a belső igazság és szentség tükröződése. Tehát mivel ő abszolút tökéletes, abszolút egyszerű, ezért a legvilágosabb és legtisztább lény, tehát a szépségnek a forrása és az abszolút teljessége. Ez a szépség teremtette a világot, és ezért a világban mindaz, ami szép, az Isten tükrözi, Istenhez vezet. Ugye ezt főleg mondjuk a 16. Benedek pápa, amikor szorgalmazta például a liturgiában is a szépséget, igényességet, akkor azt mondta, hogy via pulchritudinis, a szépség útja elvezet minket Istenhez. A szép dolgoknak a csodálata, a szép dolgoknak a megalkotása elvezet az Istenhez, aki a szépség forrása, tökéletes szépség. Vagy például egy másik híres mondás, hogy pulchritudo splendor veritatis, a szépség az igazság ragyogása. Tehát az, ami nem igaz, nem jó, az nem is lehet szép. Lehet, hogy valami külső értelemben, fölszínesen szép, de a valódi szépség az a belső igazság és szentség és jóságnak a külső ragyogása. És ez Istenben végtelen módon benne van. Ugye? Tehát azért mondjuk, gondoljunk például bele egy kalkutai Teréz anyába. Szép volt Teréz anya? Ha ránézünk, melyik szépségversenyen győzött volna? Egyiken sem. De hogyha az ember vele találkozott, mondják sokan, az a belső lelki szépség, az a jóság, az az igazság, az a szentség, az kisugárzott az arcán, és ilyen értelemben ő szép volt.
A szentek is így szépek, ilyen értelem. Hogy? Hát igen. Tehát most teljesen mindegy, hogyha most előkerülne egy fénykép a szűzanyáról, és kiderülne, hogy mit tudom én, a mai esztétikai szempontok szerint valami hiányt fedeznének föl rajta. Nem számít, kit érdekel. Hát ő maga a szentség, az igazság, tehát ő a legszebb. Vagy például ugye voltak ilyen teológiai viták, hogy most Jézus Krisztus az emberileg nézve szép volt, vagy sem. Mert ugye hát most a torinói lepelből kiindultak, meg különböző voltak ilyen nem kézzel festett képek, ugye, amik csodálatos módon jöttek létre, és hogy most szép volt, vagy nem volt szép. És voltak olyanok, olyan teológusok, akik ragaszkodtak ahhoz, hogy nem volt szép, tehát ilyen teológiai érvekkel megerősítve, mert ez nem egy fizikai szépség. Hát akármi is volt az ő fizikai külső kinézete, de az istenségnek a teljessége, a szentségnek, az igazságnak a teljessége, az abszolút tükröződött rajta, tehát az biztos, hogy legszebb az emberek fiai között. Teljesen bizonyosak lehetünk ebben. No, és egy utolsó, hogy Isten végtelen és mérhetett. Ja, bocsánat, itt még van több is. Isten változatlansága. Változatlan. Mit jelent változni? Egyik állapotból a másikba térni, a másikra váltani. Tehát ugye, ha én megváltozok, akkor valamivé válok, ami azelőtt nem voltam. Na most Istenben ez nem lehet, mert benne nincs potencia, nincs lehetőség, ő tiszta aktus, tiszta megvalósultság, és ezért változatlan. Ugye mit mond a zsidó levél? Isten ugyanaz tegnap, ma is, mindörökké. Vagy a Jakab levél, Istenben nincs változás, még árnyéka sem a változandóságnak. Miért? Mert ugye, hogyha Isten megváltozna, akkor azt jelenteni, hogy valamivé vált, ami azelőtt nem volt. Ez Istentől idegen is távol van. Még amikor teremt, akkor is Isten nem változik a teremtés által, csak megvalósítja azt, amit ő öröktől fogva elhatározott. Vagy amikor emberé lesz a második isteni személy, ez nem változás az Istenben, hanem csak külsőleg is megmutatkozik az, amit ő öröktől fogva elhatározott, ami benne volt az ő isteni döntésében öröktől fogva. Következő, Isten örökké való. Mi az, hogy örökké való? Kezdet és vég nélküli, örök jelen. Istenben nincs tegnap és holnap, nincs múlt és jövő, Isten az örök jelenben él. Volt egy nagy egyház tanító, egyesek szentként is tisztelik, a Boétius, és ő azt mondta, hogy mi az örökkévalóság, latinul, nekünk ezt meg kellett tanulni, annak idején most már biztos nem tanítják latinul, interminabilis vitae tota simulet perfecta possessio. Tehát a vég nélküli élet egyszerre való teljes és tökéletes birtoklása. Tehát a vég nélküli élet, aminek soha nincs se kezdete, se vége, ezt egyszerre, tökéletesen és teljesen birtokolja az Isten. Tehát ez az ő létmódja, az örökkévalóság. Az angyalok ugye nem ilyen értelemben örökkévalók, mert ugye az angyaloknak nincs vége, de van kezdete. Tehát egyszer csak megteremtette őket az Isten, és azelőtt nem voltak. Tehát az angyalok létmódja az nem az örökkévalóság, hanem a latin teológia az évumnak mondja. Tehát az örökkévalóságnak egy másik, alacsonyabb szintje, mint az Isten örökkévalósága. De ugye az Istennek ez a létmódja, az örök jelen, ahol nincs egymásra következés. Ezért van az, hogy Isten látja, tökéletesen ismeri a múltat és a jövőt is, mert neki nincs múlt is jövő. Neki csak a ma van, és a jelenből látja a múltat és a jövőt is. Ugye nagyon nehéz erről beszélni, mert mi erre képtelenek vagyunk, és soha nem fogjuk ezt tudni megcsinálni. De Isten most látja a jövőt is, a jelent is, és a múltat is. Tehát mi az örök jelenben van. Következő tulajdonság, Isten végtelen és mérhetetlen. Mi az, hogy végtelen és mérhetetlen? Tehát a tér fölötti, őt a tér nem korlátozza. Ez is egy dogma tulajdonképpen. Tehát a negyedik lateráni zsinat is, az első vatikáni zsinat ki is mondja, hogy Isten ugye tér fölötti, tehát végtelen és mérhetetlen, tehát minden térbeli korlátot felülmúl,
a Szentírás hányszor mondja, hogy téged nem tudnak befogadni az egek, sem az egek egei. Salamon, amikor templomot épít, akkor azt mondja, hogy bár a téged az egek sem tudnak befogadni, sem az egek egei, bár az ég a te trónod, és a föld pedig lábad zsámolya, mégis méltóztattál itt lakni az általunk emelt házban. Tehát ugye ez megint most ugye a Szent Mihály templomba vasárnap a templom szentelést ünnepeltük, mondják, hogy minek menjek én a templomba, Isten mindenütt jelen van. Hát minek menjél a templomba? Hát a víz is mindenütt jelen van, tele van a levegő párával, de ha inni akarok, ha a szomjamat el akarom oltani akarom, akkor oda kell menni egy csaphoz, vagy egy forráshoz, ahol ugye más módon van jelen. Tehát a templomban Isten másként van jelen, mint általában a mindenségben. Egészen másként volt jelen Jézus emberségében, az egy teljesen speciális jelenlét. Egészen másként van jelen az oltári szentségben, ugye a valóságos jelenlét. Másként van jelen annak az embernek a lelkében, aki a megszentelő kegyelem állapotában él. Ott is jelen van. De a jelenet más-más módon van jelen, azzal együtt, hogy betölti az eget és a földet. És mindenütt jelen van, de az ő ugye jelenlétének módja és a megtapasztalhatósága és a jelenlét hatékonysága az is más is más. Vagy például, minek menjek el én Lourdesba, vagy Fatimába, vagy akár Mátraverebély Szentkútra, hogyha a szűzanya itt is jelen van. Hát igen, de vannak olyan helyek, amiket az Isten kiválasztott, vagy éppen a szűzanya, ahol különösen is hatékonyan van jelen, különösen is közelről megtapasztalható az ő tevékenysége, és éppen ezért az emberek oda mennek, hogy nagyobb kegyelemben részesüljenek, hatékonyabban részesüljenek a kegyelemben, ugye? Mert a tapasztalat azt mutatja, hogy ezeken a helyeken ez lehetséges. Ugye, tehát a jelenlétben ez is benne van. Igen. Aztán, tehát Isten mindenütt jelen való, mert mindennek ő az oka. És bensőleg jelen van minden létezőben. Tehát lényege szerint mindenben benne van, ami teremtett. Ne botránkozzanak meg, ha azt mondom, hogy Isten jelen van az emberekben, az angyalokban, az állatokban, a növényekben. Isten még az ördögben is jelen van, amennyiben ő teremtette a lényege szerint. Mert ha Isten nem teremtette volna, és nem tartaná fönn az életben, akkor az ördög léte megszűnne. Hát van egy ilyen, tehát mindenben, amit Isten teremtett, a lényeg szerint jelen van, bensőleg, valamilyen módon. Tehát a különböző ugye jelenléti módok, tehát ez a mindenütt jelen valóság, ezt úgy mondjuk, hogy repletív jelenlét, hogy minden betölt, az ő általános jelenléte, ezen kívül vannak ilyen speciális jelenlétek is. Igen, jó, hát én azt hiszem, hogy mára már eléggé az agyunk beleizzadt ebbe a sok elvont fogalomba és szellemi tornába. Minden esetre, tehát megpróbáltunk néhány részt a Szentírásból is fölhozni, meg a logika alapján, ugye, hogy ha van Isten, már pedig van, ez kiderült a múltkor is már, és a józan eszünk szerint is az a legjobb megoldás, hogyha föltételezzük, hogy van Isten, akkor ilyen kell, hogy legyen. Tehát a józan ész alapján is ezekkel a tulajdonságokkal kell, hogy rendelkezzen, amiket most ugye vettük, hogy ő mindenütt jelen való, végtelen, örökké való, változatlan, jóságos, igaz, és mi volt itt még? Igen. Tökéletes, végtelen, egyszerű és egy. Tehát ezekről volt szó. Most a következő ilyen alkalommal pedig azt fogjuk látni, hogy Isten hogyan lehet például mindentudó, akkor tudhat-e olyan dolgokról is például, amik lehetségesek. Tehát nem történtek meg, de mi lett volna, ha? Például ez egy külön filozófiai kérdés, hogy a nem megvalósult lehetőségeket Isten ismeri-e. Aztán ugye az isteni akaratról, hogy például ugye Isten minden ható, vagy például, hogy Isten maga a szeretet,
és ezekről is szó lesz majd, vagy Isten irgalmas, Isten végtelenül igazságos, tehát ezek a tulajdonságok vannak még hátra, és aztán majd a következő naptári évben jönnek majd a Szent Háromsággal kapcsolatos dolgok. Na ez az igazán bonyolult, mert ha valami, akkor ez felülmúlja az emberi logikát és a filozófia képességeit. Úgyhogy köszönöm szépen a kedves figyelmüket.